Biotech USA, the feeling of success, mely számunkra nem csak egy szlogen, hanem felelősség is egyben. Immáron 3 éve törekszünk rá, hogy minél többet tudjunk visszaadni a közösség számára, melynek eredményeként eddig 350 millió forint összértékben adományoztunk 65 ezer doboz terméket, valamint készpénzt és rehabilitációs, diagnosztikai, illetve terápiás eszközöket. Jótékonysági kezdeményezéseinket 45 kampány során valósítottuk meg, mely során eddig 130 szervezet munkáját támogattuk. Magyar tulajdonú vállalatként elsődleges feladatunk a hazai egészségügy támogatása. Az Ápolók Nemzetközi Napja alkalmából a Biotech USA cégcsoport történetének legnagyobb értékű adományával támogatta a Magyar Kórház Szövetséget, országosan 91 kórházi intézményt. Az együttműködés során 15 ezer doboz vitaminban részesült, 5 ezer fő sürgősségi betegellátásban dolgozó ápoló, emellett pedig átfogó médiakampányunk során az egészségügyi rendszer kihívásaira is felhívtuk a figyelmet. 17 millió forintos támogatást adtunk át a Dr. Manninger Jenő Baleseti Központnak rehabilitációs eszközök vásárlására. A Mencsmanus mozgalommal közösen pedig országosan 1000 fő PSA szűrését valósítottuk meg. A Suhany Alapítvány számára InBody gépet adományoztunk. Idén először a Biotech USA Ellen Ultra Balaton Charity során egészségügyi intézményeket támogattunk, mely során rekordösszeget gyűjtött össze a futóközösség és fogyasztóink, amit 15 millió forinttal egészítettünk ki. Így 2023-ban összesen 21,5 millió forintot ajánlottunk fel kórházak modernizálására. A Semmelweis Egyetemmel közösen egy országosan egyedülálló önsegítő kézikönyvet tettünk online hozzáférhetővé az evészavarokban érintettek és családtagjaik számára a terápiás kezelések támogatása céljából. Az endometriózis hónapjának kiemelt szponzoraként az Együtt Könnyebb Női Egészségért Alapítvány hatállomásos országos rendezvénysorozatának megvalósítását tettük lehetővé, műtétre váró hölgyek kórházi csomagját támogattuk, továbbá edukációs szemináriumot szerveztünk munkatársaink számára. Idén első alkalommal kezdtünk akcelerációs programba, melynek keretében a Scale Impact-tel közösen a Nevetni Kék Alapítvány fejlesztését támogatjuk 2 éven keresztül, akik gyerekek kórházban töltött idejét igyekeznek megkönnyíteni játékos foglalkozásokkal. 2023-ban a SciTech Nutrition jószívű testépítői is akcióba lendültek. A Budapest Bike Maffiát 400 ezer darab vitaminnal támogattuk, közös kampányokban pedig 2000 rászoruló számára segítettünk az ételkészítésben, márka nagyköveteink és kollégáink bevonásával. A Magyar Máltai Szeretetszolgálattal közösen egy többállomásos országos programsorozat megvalósításába kezdtünk, 15 millió forint értékben, melynek során a sport erejével hívjuk fel a figyelmet arra, hogy a közös mozgásnak kiemelt szerepe van a fogyatékossággal élő, mozgáskorlátozott és hátrányos helyzetű fiatalok és idősek integrációjában. Természetesen idén sem feledkeztünk meg a környezetünkben élőkről. A gyártó és logisztikai központunknak otthont adó Szada városában élő nyugdíjas közösségnek 650 doboz vitamint ajánlottunk fel. Idén is támogattuk Óbuda önkormányzatát. A több száz iskolás számára megrendezett sportnapjukat 2000 termékkel segítettük. A Magyar Élelmiszerbanknak és a Van Helyed Alapítványnak több ezer közeli lejáratú terméket ajánlottunk fel, hogy csökkentsük az élelmiszerpazarlást és a nélkülözést. Szakmai partnerként ezúttal is márkaépítési és kommunikációs tréninget tartottunk a Civil Impact Akadémián, melynek célja a hazai civil szféra fejlesztése és a nagyvállalatokkal való együttműködések elősegítése. Mindezeket több mint 350 közösségi média megjelenés kísérte, mellyel milliókhoz juttattunk el olyan társadalmilag fontos üzeneteket, mint a mentális egészség védelme, a felelős életmódváltás, az evészavarok kezelése, az egészséges testkép kialakítása, valamint a rendszeres szűrővizsgálatok fontossága. Ebben nagy szerepet játszottak a Biotech USA jótékony nagykövetei is, Kis Jenő, Kis Virág és Kovács Nyári Diana, valamint a SciTech Nutrition jószívű testépítői Kati Béla, Szmereka László, Bohos Kornél, Rakoncás Péter és Lukács Barbara, akik nem csak folyamatos jelenlétükkel, de karácsonyi influencer kampányunk során vitaminadományokkal is támogattak civil kezdeményezéseket 10 millió forint értékben. Az ünnepi időszakban ismét csatlakoztunk a Baptista Szeretetszolgálat cipős doboz akciójához.
központi és regionális telephelyeinken rászoruló gyermekek számára gyűjtöttünk adományokat. Jótékonysági és más vállalatunkat érintő tevékenységeinkről a médiában is beszámoltunk. Idén több mint 700 cikkben és 30 média kampány során találkozhattatok velünk. Köszönjük, hogy 2023-ban is számíthattunk a Biotekusa Fit közösségére. Fogjunk össze és tegyünk együtt jövőre is még több társadalmi ügy érdekében.